mint arany, itt nem öntem el, gyenge szívem, szomorodott el. A napokban a Tolna megyei értékén nyilvánított és 1976-ban alapított néptánc együttes nyitotta meg a falunapot Bogyiszlón. Az együttes alapítója azt mondta, minden bogyiszlói beleszületik abba a hagyományba, hogy részt vesznek az egyesület munkájában és segítik a tánccsoport működését. Az együttes nem csak a hagyományőrzésben játszik kulcsszerepet, hanem a település közéletében is. Ami bogyiszlói hagyományhoz tartozott, ugye Bogyiszló parasztfalu, pásztorkodás, vízzel kapcsolatos dolog, lakodalmak, keresztelő, ami egy szűk kis közösséghez tartozott, azt próbáltuk mind színpadra vinni. Megtelt Siuagád művelődési házának udvara, a falunapon a legkisebbeket játszóház és légvár, a gasztronómiai élvezeteket keresőket helyben elkészített ételek, a mulatni vágyokat különféle koncertek várták. A polgármester elmondása szerint nem véletlen, hogy egyre többen látogatnak el a kimagasló közösségi élettel bíró község programjaira. A vegyes karddal olva több tucat egyesület civil szervezet táncolva integetve vidáman vonult Paks főutcáján. Az Atomenergiai Múzeum páncélos járműve vezette a felvonulók sorát, Paks idén ünnepli ugyanis várossá nyilvánításának 40. évfordulóját. Ebből az alkalomból Városhete programsorozatot rendeztek a településen, majd Paks ünnepélyes keretek között újította meg 30 éves testvérvárosi kapcsolatát Reichenhofennel. A rendszerváltáskor nagyon jó volt látni azt az egymásra találást ismét a két város között, hogy nem szűnt meg azért a kapcsolat, és azóta is mind kulturális szinten, mind gazdasági szinten nagyon gyümölcsöző kapcsolatot sikerült kialakítani. Közel 70 helyi civil szervezet egyesület vett részt a városnapján, amit Paks harmadik alkalommal rendezett meg.